12 tünet, ami a jód hiányára utalhat a testedben. Hideg lábak. Ha te is azt tapasztalod, hogy lábaid állandóan fáznak és fagyosak, úgy ez a tünet akár a jód hiányát is jelezheti a testedben. A tünetek kialakulásának hátterében az áll, hogy a kevés jód mennyiség hatására a pajzsmirigyünk nem fog elegendő hormont előállítani, ami befolyásolja a hőérzetünket is, így okozva hideg lábakat vagy kezeket. Ritkuló szemöldök. A szemöldök ritkulása vagy akár teljes kihullása azt jelezheti, hogy a pajzsmirigyünk működése lelassult, köszönhetően a jód hiányának. A problémát ez esetben az okozza, hogy a szőrtűszők növekedési ciklusa lerövidül, aminek köszönhetően megritkulnak. Ritkább esetekben a fejbőr területét is érintheti a jódhiány hajhullás formájában. Hirtelen súlygyarapodás. Ha azt veszed észre, hogy testsúlyod rövid idő alatt hirtelen megnövekedik, bármilyen étkezési szokás vagy fizikai aktivitás megváltoztatása nélkül, úgy akár a jód hiányában is érintett lehetsz. A pajzsmirigyünk különösen fontos szerepet játszik az anyagcsere folyamatainak szabályozásában, és a jód hiánya a testünkben többek között ezt is befolyásolhatja, aminek egyik tünete lehet a hirtelen súlygyarapodás. Fontos, hogy a magas kortizol szint szintén okozhat testsúllyal kapcsolatos problémákat, így ez a tünet nem automatikusan jelenti a jód hiányát a testedben. Száraz száj. A szánkban megtalálható mirigyeknek jódra van szükségük a nyál előállításához, így ha kevés jód található a testünkben, úgy ez automatikusan száraz szájat okozhat. Ez a tünet kifejezetten azok körében jellemző, akik rendszeresen alkalmazzák életükben az időszakos böjtöt, mivel a böjt során a testük kimeríti az olyan ásványi raktárakat, mint a magnézium vagy a jód. Mellérzékenység vagy ciszta kialakulása. A mellekben megtalálható szövetek minden nap jódot használnak ahhoz, hogy megőrizzék egészségüket. A jód hiányának köszönhetően a mellszövetek begyulladhatnak, aminek hatására fájdalmassá válhatnak, valamint kialakulhatnak ciszták is. Sőt, rendelkezésre álló kutatások már azt is bebizonyították, hogy a tartósan alacsony jód szint a hölgyek körében megnöveli a petefészek ciszták kialakulásának a kockázatát is. Érdekességként a japán nők körében 43%-kal kisebb eséllyel alakul ki valamilyen cisztás elváltozás összevetve az amerikai nőkkel. Hogy miért? A japán étrend fontos részét képezik a tenger gyümölcsei, amelyek köztudottan rendkívül gazdagok jódban és egyéb ásványi anyagokban. Fájdalmas menstruáció. Rendelkezésre álló megfigyelések azt találták, hogy azok a nők, akik tartósan alacsony jódszinttel rendelkeznek, sokkal intenzívebben és fájdalmasabban élik meg a menstruációjukat, szemben azokkal a hölgyekkel, akik megfelelő jódmennyiséggel bírnak. A jód fontos szerepet játszik az olyan hormonok szabályozásában, mint az ösztrogén vagy a progeszteron, hiánya pedig megemelheti a hölgyek testében az ösztrogén szintet. Végső soron a magas ösztrogén szint megvastagíthatja a mély nyálkahártyáját, így okozva erősebb fájdalmakat és vérzéseket a menstruáció időszakaiban. Gyakori vizelési inger. Míg a jód hiánya a hölgyek esetében fájdalmasabb menstruációt eredményezhet, úgy a férfiak esetében gyakoribb vizelési ingert. A jód hiányának következtében a magasabb ösztrogén mennyiség a prostata megnagyobbodását eredményezheti, ami nyomást helyezhet a húgyhólyagra, így okozva vizelési ingert. Emiatt a férfiak azt érezhetik, hogy rendszeresen mosdóba kell járniuk még akkor is, ha csak néhány csepp vizelet jön a vizelések során. Gyomorfekély. A gyomrunk nyálkahártyájában megtalálható sejteknek szintén nagy szükségük van a jódra, ahhoz, hogy megfelelő védőpajzsot tudjanak létrehozni a testünkben. A tartós jódhiány következtében ez a nyálkahártya meggyengülhet, vagy teljesen eltűnhet, aminek hatására drasztikusan megnövekedhet az olyan fertőzések kialakulásának esélye, mint a Helicobacter pylori. Hosszú távon ez a gyenge vagy megsemmisült nyálkahártya gyomorfekély vagy gyomorhurut kialakulásához vezethet. Alsó nyaki csomó. A nyak alsó szakaszában kialakuló csomó a pajzsmirigy probléma egyik legárulkodóbb tünete. Ezt a típusú pajzsmirigy megnagyobbodást gojvának nevezik. Nem fájdalmas, azonban kellemetlen lehet különösen nyeléseknél vagy fejünk forgatásánál. A gojvát nem kizárólag jódhiány okozhatja, kialakulásának hátterében megjelenhetnek még az immunrendszerrel kapcsolatos problémák is. Ínyvérzés. Az alacsony jódszint következtében testünk immunrendszere meggyengülhet,
aminek köszönhetően nem lesz képes hatékonyan megbirkózni a szánkban megjelenő veszélyes baktériumokkal. Ahogyan már korábban említettük, a szánk a jódot használja a nyál termeléséhez is, így hiányában a különböző baktériumok az ínyünk területén halmozódhatnak fel, így okozva vérző és fájdalmas ínyeket. Függőleges körömbarázdák. Teljesen normális, ha körmödön függőleges barázdákat látsz, amelyek fentről lefelé futnak a körömágyadba. Azonban, ha arra leszel figyelmes, hogy ezek a barázdák egyre mélyebbek és nagyobbak lesznek, úgy ez akár jelezheti a tartósan alacsony jód miatt kialakult pajzsmirigy problémát. A jód hiánya csökkentheti a véráramlást a körmeink irányába, így a különböző fontos tápanyagok és az oxigén nem fog eljutni erre a területre, ami már az említett mélyedéseket és töréseket eredményezheti. Körömgomba. A tartósan alacsony jódhiány nem csak a vérkeringést lassíthatja a körmök irányába, de még a különböző kórokozók elszaporodásának az esélyeit is növelheti, így okozva körömgombát. A jód elképesztő antimikrobiális tulajdonságokkal bír, ami az említett kórokozókat távol tarthatja a körmeinktől, ezért is szoktak alkalmazni néhány cseppet belőle a különböző körömgomba eltávolító készítményekben. Most, hogy áttekintettük a jódhiány 12 árulkodó tünetét, érdemes lehet ejtenünk néhány szót a kialakulásáról is. A jódot a testünk több, különböző területen is felhasználja, leginkább a pajzsmirigy, csecsemőmirigy, petefészek és a prosztata sejtjeiben található meg legnagyobb mennyiségben, illetve szükség van rá még az agysejtekben is. Sőt, a jód még a sebgyógyulásban és az egészséges bőr megőrzésében is fontos szerepet tölt be. Felnőttek számára javasolt napi mennyisége 150 mikrogramm, míg a terhes nők esetében ez a szám akár a 250 mikrogrammot is elérheti. Elképesztően hangzik, de a legfrissebb felmérések alapján kizárólag Európában a felnőtt lakosság közel 50%-a érintett valamilyen szintű jódhiányban. De vajon mi állhat a jódhiány kialakulásának hátterében? Elsőként fontos megemlítenünk a földművelési technológiákat. A jelenleg használt módszerek nagyban hozzájárulnak ahhoz, hogy a különböző zöldségek és gyümölcsök jódtartalma drasztikusan lecsökkenjen, így fokozva a jódhiány kialakulását a fogyasztók körében. Második ok lehet még maga a tény, hogy egyszerűen nem fogyasztunk elegendő jódot. A különböző halak, rákfélék mind rendkívül gazdagok jódban, azonban sok országban nem képezik a mindennapi étkezések részeit. További okokként említhető még a szelén alacsony szintje, ami a pajzsmirigy működésének lelassulását eredményezheti, illetve a goitrogén élelmiszerek rendszeres fogyasztása, amelyek olyan antitápanyagokat tartalmaznak, amelyek csökkentik a jód felszívódását. A jódhiány tüneteinek és kialakulásának áttekintése után már csak egy kérdés maradt megválaszolatlanul. Hogyan pótolhatjuk a szükséges jódmennyiséget? Amennyiben szeretnéd hatékonyan pótolni a jódot, úgy jó döntés lehet jódban gazdag ételeket beiktatni az étrendedbe, mint a tengeri hínár vagy a nori algalap, amit gyakran láthatunk susik elkészítése során. Továbbá javasoljuk, hogy vásárolj otthonodba valamilyen jó minőségű víztisztítót. A víztisztítók segíthetnek kiszűrni a csapvízben megtalálható káros anyagokat, amelyek gyakran összefüggésbe hozhatóak az alacsonyabb jódszinttel is. Végül, de nem utolsó sorban, asztali só helyett használj tengeri sót főzéseid alkalmával, mivel ez a típusú só gazdag jódban és egyéb ásványi anyagokban. Te mennyire figyelsz oda tested jódszintjére? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett, amit a videónkban láttál, hallottál, úgy kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkolj minket, illetve akár támogathatod munkánkat a csatornatagság segítségével is. Köszönjük megtekintésed és figyelmed, hamarosan újra találkozunk.